Mai ballagási ünnepségünkön szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket, dr. Szabó Lajos urat, mint iskolánk volt igazgatóját, országgyűlési képviselőt és a Regionális Oktatási Központ igazgatóját. Szerekovszki István polgármester urat, Nagy Györgyit, a Szülői Munkaközösség elnökét, az öreg diákok képviseletében Kiszer Sándor urat, városunk iskoláinak igazgatóit, tanárait, iskolánk meghívott vendégeit, az iskolavezetést, iskolánk nevelőtestületét és dolgozóit, benneteket diáktársaim, és elsősorban titeket, ballagó negyedikeseket. Ünnepségünket megkezdve kérem énekeljük el közösen a himnuszt. Arany János Domokos Napra című versét Tamás Mária harmadik A-osztályos tanuló adja elő. Arany János Domokos Napra részlet. Midőn szüleid, s mindakik szeretünk, nyájas köszöntéssel te hozzád sietünk. Midőn kedved él, a bár hiányos család, vígan ülte körül ünnepi asztalát. Kedves fiú, hát én mit adjak most neked? Egy édes csemegét? Ízelgő éneket? Nem. Azt én nem adok, te sem várod, hiszen gazd ki a múzsáknak. Az 1992-93 tanév ballagás ünnepség. Nagy nap ez a mai mindnyájunk számára, ballagó diákoknak, diáktársainknak, középiskolán tanárainak és szülőknek különösen. Lezárult a 4 éves középiskolai tanulmányok ideje, vége a küzdelmekkel, kudarcokkal, sikerekkel. Iskolánk énekkara Zolen, Bulcsú és Mendelssohn ballagás című műveket adják elő. Vezényel Bertiné Réva évatanárnő.
C-osztályos tanuló búcsúztatja a negyedikeseket. Kedves valódi negyedikesek! Virágköntösbe öltözött ezen a napon az iskola, az osztály, a padon ott a tarisznya, a bazni, benne a hosszú uzsonyulóknak járó útravaló, a hamuvasült pogácsa, néhány csepp bor, egy filmvér és egy fénykép emlékült. Az alsó évfolyam diákjai izgatott, de ünnepi arccal sülögnek, lesik a hatás, tetszik a díszítés, észreveszik a táblába és üdvözletére. Becsukódik a terem ajtaja. Együtt az osztály, úgy, ahogy jóban, rosszban, vitákban, harcokban és megbékélésekben, gondban, örömben, annyi éven át, de ma Istenes főben. Jó utat negyedikesek! Szélső István, 4. osztályos tanuló, Képes Géza, Szeret című versét mondja el. Képes Géza, Szeret. Eljön a nap, amikor tisztán látod, életedben tiéd a főszerep. És a többiek, azok is, kiket szeretsz, néma figurák csak, statiszták. Ez a nap nehéz próba napja lesz. Képtelenségeket követsz el, ha gyenge vagy. Talán öngyilkos leszel, vagy embergyűlölő. Bajnak elég ennyi is, de még rátörhet gonoszabb betegség is, a magány. Ha van benned bátorság, hogy tovább lépj, élni fogsz. Dolgozol, neved, szánulja önmagadnak s másoknak, kik veled párhuzamos úton haladnak. Saját léted terhét már nem igyekszel mások vállára tenni, hiszen tudod, saját terhüket is alig bírják cipelni. Meg lehet, jönnek napok, mikor rátör a gyengeség és összedúl. Arra vigyázz, hogy ilyenkor ne lássanak. Egyedül marad, ez edzi a bátrakat, nem szívderítő ez, de szép. Játszol. A darabban nincsenek felvonás között, kivéve a magános letöréseket, és akkor van vége, amikor neked. A negyedikesek nevében Sívos Anita, 4. osztályos tanuló búcsúzik. Végző diáktársaink képviseletében ezen ünnepélyes órában Ibsen gondolataiból merítek elő biztatást. Gyönyörű az, ha az ember célba lát, eléri azt tűzönítlen át. Kedves szüleink, tanáraink, kedves vendégek! Mi 4. osztályos a teréngetséget. Ezután már önállóan kell döntenünk sorsunk felől. Így érjük meg, háláljuk a sok fáradozást, becsületesek, kitartóak leszünk. Kedves iskolánk, így épül a szavaival búcsúzunk tőled. Lehet, hogy gyenge még a hangunk, lehet, hogy léptünk is bizonytalan, de indulunk, a szépet, jót akarjuk. Érezzük, hogy hitünknek szárnya van. Megkérem a búcsúzó osztályok képviselői, adják át a leendő negyedikeseknek az iskola zászlót. Felkérem Hajnal István igazgató urat a jutalomkönyvek átadására.
kirándulások, az ifjúsági rendezvények, a télapó, a karácsonyes tervezésében, és nem utolsó sorban anyagi támogatásában is szeretnék neki megköszönni ezt a munkát. Matematikából nyújtott kiemelkedő teljesítményért Sipos Anita negyedik osztályos. Kiváló tanulmányi eredményért, példamutató kötelesség teljesítéséért, 4 évi sportmunkájáért Antal Éva negyedik osztályos tanuló. Torna szakosztályban elért kiemelkedő eredményéért Kis László negyedik osztályos tanuló. Az osztályközösségben végzett munkájáért Pető Íme a negyedik osztályos tanuló. Vöröskeresztes titkári tevékenységért és a megyei elsősegélynyújtó versenyeken elért eredményéért Ferenc Beáta negyedik osztályos. A C kategóriájú nyelvvizsgájáért, az iskolai ünnepségeken nyújtott színvonalas szerepléséért Rézsó István negyedik osztályos tanuló. Kitűnő tanulmányi eredményért, kiemelkedő sporttevékenységért Ábri Attila negyedik osztályos. Kiemelkedő tanulmányi munkájáért és sporttevékenységért Bernát Zoltán negyedik osztályos. Kiemelkedő tanulmányi munkájáért és sporttevékenységért Dubovszki János negyedik osztályos tanuló. A közösségért végzett kiemelkedő munkájáért Szeglédi Bernadett negyedik osztályos tanuló. Kiemelkedő sporteredményeiért Kis Nándor negyedik osztályos tanuló. Kimagasló sporttevékenységéért Bereznai Zsolt negyedik osztályos. Kimagasló sporttevékenységéért Ulicsny Norbert negyedik osztályos tanuló. Kimagasló sporttevékenységéért Kónya Elek negyedik osztályos tanuló. Eredményes tanulmányi munkájáért Csáci Imre negyedik osztályos tanuló. Kimagasló sporttevékenységért Áj Robert negyedik osztályos tanuló. Kimagasló sporttevékenységért Várd Zsolt negyedik osztályos.